föltesszük a YouTube-ra. Mindenki szemben. Annak a halálára készül. Menjél arrébb, meg Felkel küldeni a vicces videó. Gergő hintál. nézd veled is ilyet fogunk. De mindjárt úgy fölmegyek. Jackie Chan feeling. Ezt még gyakorolni kéne. Jel, elszakadnak. Fúj! Fúj! Peti! Levele! Fúj! Peti, gyere! Fúj! Csalis, folytatom! Olyan le is bejön. Gyere közelebb. Lehet, hogy egy kicsit sötét lesz. Van baktól, persze. Ugrasz? Jaj! Vigyázz, az az oszlop! Mász már le, bazd meg, hát a... Mindjárt lejár a kamera, hallod? Mit? Ennyi közel. Rá van Hát zoomolva. a fejemet. Várjál! Minek? Úgyis összetöröd. Sötét vagy ember. No, már hogy veszem? Belement a szemembe. Állj, de nyomok én egyet. Ugorjál, mert fejbe rúglak. Jaj! Várjál!